Élet a káosz peremén. 50 éves az UFO kutatás. Ha a valós élethelyzeteket alaposan kielemezzük, azt tapasztalhatjuk, hogy az élet minden területén jelen van a káosz, a rendezetlenség. A káosz mellett még egy igen fontos dolog is megfigyelhető. A különböző szintű szervezetek önszerveződése, ami döntően kihat a viselkedésükre. Ez szervezetek igen sokfélék lehetnek. Kezdve az egyes ember szervezetétől, a kis csoportokon át, egészen a társadalomig, de hasonlóképpen megemlíthetők a tudományos szervezetek, az államszervezetek és egyes vallásoknak az egész világra kiterjedő szervezetei. Valamennyien kapcsolatban állnak az UFO témával, akár bevallják, akár nem, kénytelenek véleményt formálni róla. Kijelenthető tehát, valamennyien, így vagy úgy, érintve vagyunk. Jelen tanulmányban megpróbálom ezeket a viszonyokat külön-külön elemezni a kapcsolódó problémák felvetése mellett. Mindenekelőtt azonban feltétlenül szükséges megismerkedni a káosz elmélet néhány idevágó gondolatával. Az önszervező viselkedések egyike az alkalmazkodás. Jelen van a legkülönbözőbb területeken is. A társaságok alkalmazkodnak a piaci körülményekhez, az immunrendszer alkalmazkodik a fertőzéshez, az állatok alkalmazkodnak a túléléshez, a táplálék bőségéhez, vagy a szűkösségéhez. Az alkalmazkodás képessége az összetett rendszerek sajátossága, és egyik kiváltó oka annak, hogy a fejlődés az egyre összetettebb rendszerek kialakulása felé halad. Azonban még fontosabb az a mód, ahogy az összetett rendszerek egyensúlyoznak a rend szükséglete és a változás parancsa között. Az összetett rendszerek egy bizonyos pont felé törekednek, amit a káosz küszöbének vagy peremének nevezünk. A káosz pereme az a hely, ahol még elég új impulzus éri az élőrendszert ahhoz, hogy rezgésben maradjon, és elég állandóság, hogy megóvja az összeomlástól, a teljes rendezetlenségbe süllyedéstől. Ez az örök konfliktus a lázadás övezete, ahol állandó háborúságban áll a régi és az új. Ám hihetetlenül nehéz rátalálni az egyensúlyi pontra. Ha egy élőrendszer túlságosan közel sodródik a káoszhoz, azzal az átbillenést kockáztatja a széthullásba és a felbomlásba. Ha viszont a rendszer túlságosan messze kerül a peremtől, akkor merevvé, dermedté, totalitáriussá válik. Mindkét eset pusztulásba vezet. A túl sok változás éppen olyan romboló hatású, mint a túl kevés. Az összetett rendszerek csak is a káosz peremén tudnak létezni. Következésképpen a kihalás elkerülhetetlen eredménye akár az egyik, akár a másik stratégiának, a túl sok vagy a túl kevés változásnak egyaránt. Az önszerveződés az összetettség irányába fejlődik, miközben a rendszer a káosz pereme felé halad. A tudósoknak hamar feltűnt, hogy az összetett rendszerek gyakorlatilag bármilyen összetett rendszerről legyen is szó, bizonyos közös viselkedést mutatnak. Ezeket a viselkedéseket kezdték minden komplex rendszer sajátosságának tekinteni. Észrevették, hogy ezek a viselkedések nem magyarázhatóak egyszerűen a rendszer összetevőinek az elemzésével. A klasszikus tudomány, amely azt mondja, hogy szedjük szét az órát, hogy lássuk, miként működik, nem tud mit kezdeni az összetett rendszerekkel, mert azok viselkedése az összetevők spontán kölcsönhatásából adódik. Ez a viselkedés nem tervezett vagy irányított, éppen csak megtörténik. Ezért nevezik az ilyen jellegű viselkedést önszervezőnek. A fejlettebb állatok nem a
környezetükhöz való alkalmazkodó képesség hiányosságai miatt halnak ki, hanem a viselkedésük miatt. A káosz elmélet szerint a fejlett élőlények viselkedése nagyon gyorsan, de nem mindig megfelelően változik. A viselkedés előbb-utóbb öntörvényűvé válik, és többé nem, vagy nem elég rugalmasan válaszol a környezet kihívásaira, ami aztán szükségszerűen hanyatláshoz és pusztuláshoz vezet. Más szavakkal kifejezve, az élőlények felhagynak az alkalmazkodásról. Ez történt a dinoszauruszokkal is? Ez az eltűnésük valódi oka? Soha nem tudjuk meg, de nem lehet véletlen, hogy az emberiséget oly annyira izgatja a dinoszauruszok kihalása. A dinoszauruszok hanyatlása eredményezte az emlősök, köztük az emberi faj fellendülését. Magától értetődő, hogy felmerül a kérdés, vajon előbb vagy utóbb a mi esetünkben is megismétlődik-e a dinoszauruszok végzete? Hogy a vak sors rejtőzik-e a bukás mélyén, mondjuk néhány becsapódó meteor képében, vagy saját viselkedésük törvényszerűségei? Pillanatnyilag nem ismerjük a választ. Milyen elképesztően összedett az élet? Hogyan lehetséges, hát, hogy egyáltalán megtörténik? Egyesek szerint az a válasz, hogy az élő formák önmagukat szervezik. Az élet megteremti a saját rendjét, akár a kristályosodás. Néhányan egyenesen úgy fogalmaznak, hogy az élet nem más, mint kristályosodás a létezésbe, és ez a végső és egyetlen oka a teljesség létrejöttének. A bonyolult élőlények gyorsan fejlesztik a viselkedésüket. Roppant sebesen következnek be a változások. Az emberek átalakítják a bolygót, és senki sem tudja eldönteni, ez veszélyes irányú fejlődés vagy sem. Ezek a viselkedési folyamatok gyorsabban zajlanak le, mint ahogy azt az evolúcióról feltételeztük. Alig 10 000 év alatt az emberiség eljutott a vadászattól a gépesített mezőgazdaságig, a városokig, a kibertérig. A viselkedés száguld előre, és egyre kevesebb köze van az alkalmazkodáshoz. De senki sem tud biztosat. A kibertér a megújulás végét jelenti. Az az eszelős elképzelés, hogy az egész világ egymáshoz van drótozva, csak is a pusztuláshoz vezethet. Minden biológus tudja, hogy az elszigetelt kis csoportok fejlődnek a leggyorsabban. A tömegmédia megfojtja a sokféleséget. És mi a helyzet az intellektuális sokféleséggel? A legjelentősebb erőforrásunkkal? Gyorsabban eltűnik, mint a fák. Ha összetett rendszereket térképezünk fel alkalmazkodási grafikonon, kiderül, hogy amilyen gyorsan fejlődik a viselkedés, olyan meredeken zuhan az alkalmazkodás. Nincs szükség aszteroidákra, járványokra vagy más katasztrófákra. Elegendő egy hirtelen felbukkanó viselkedés, és az az egész faj végzetévé válhat. A különböző területeken egyidejűleg omlik össze a rend. Az életben maradás az egyének és a csoportok számára egyaránt valószínűtlenné válik. Az 50 éve tömegesen felbukkant földön kívülieknek nem kis szerepük van a kaotikus jelenségek felerősödése terén. Ezek a jelenségek nyilván az egyénre is hatnak. Az egyén helyzetét a közösséghez való viszonya határozza meg. Egyéniség csak közösség keretében képzelhető el és határozható meg. Az egyént mássága teszi különbözővé társaitól. Ettől lesz egyéniség. Kirakítja saját véleményét önmagáról, valamint megfigyeli a környezet reagálását saját viselkedésére. A kettő között próbál egyensúlyt teremteni, azaz viselkedik. Ha az egyensúly felbomlik, az egyén elcsúszik a káosz pereméről, kóros, esetleg romboló jellegű viselkedések jelennek meg. Minden egyes embernek valamilyen módon véleményt kell formálnia a saját és a földön kívüliek viszonyáról önmaga számára. A repülő csészhajak 1947-től kezdődő tömeges felbukkanása
vélemény nyilvántásra kényszerít mindenkit. Olyan döntések meghozatalára és állásfoglalások meghatározására, melyek az egyén számára döntő jelentőségűek. Természetesen más a helyzet, ha az egyén önmaga tapasztalja meg ezeket a jelenségeket, elbeszélésekből és konkrét dokumentumokból ismerkedik meg velük, vagy egyszerűen csak olvas róluk. A megtapasztalt események is rendkívül széles skálát foglalhatnak át, az UFO űrhajó megfigyelésétől egészen a magzatrablásokig, ráadásul az események egy része nem is a fizikai síkon zajlik. A gond az, hogy a tapasztalatok révén egy teljesen ismeretlen világ képe körvonalazódik, a maga legalább ugyanannyira ismeretlen belső törvényszerűségeivel. Olyan fizikai jelenségek figyeltők meg, amelyek abszolút ellentétesek a jelenleg ismert fizikai elméletrendszerrel. Ráadásul az emberi faj kialakulásának évtizedei alatt bizonyos törvények genetikailag is rögzültek bennünk, hiszen ezek nélkül a mindennapi élet elképzelhetetlen lenne. Gondoljunk csak például a tömegvonzás törvényére, vagy a különböző mozgás törvényekre, lehetően az energia megmaradásra. És akkor jönnek ezek a repülő szerkezetek, és mindezekre látszólag fittyet hánynak. Az emberi agy hatalmas, szinte feloldhatatlan ellentmondásba kerül az örökletesen kódolt ismeretei és a saját tapasztalatai között. Nem is lehet csodálkozni azon, hogy akik tömegesen szereznek ilyen tapasztalatokat, személyiségük és viselkedésük is sérül valamilyen szinten. Aztán persze, az is elgondolkoztató, hogy egy ilyen módon sérült egyéniség a továbbiakban mennyire képes objektív maradni. Tud-e egyáltalán? Az átlagember manapság leírásokból vagy elbeszélések által ismerkedik meg a témával. Ritkább az, aki először tapasztalatokat szerez, és csak utána válik érdeklődővé. Vagyis, tulajdonképpen, a sokszor emlegetett szóval akár UFO hívőnek is lehetne nevezni. Valakinek vagy valaminek elhisz bizonyos információkat. Hogy ez a hit hogyan alakul ki, miként működik, és kihez kötődik, ez szintén elemzésre méltó téma. Vagy éppenséggel senkinek semmit sem hiszel, tehát tagad. Csak hogy a tagadáshoz is hit kell. A téma kapcsán közömbös viselkedést nem tudok elképzelni. Valamilyen szinten mindannyian érintve vagyunk. Akik előadásokra járnak, olvasnak a témáról, többnyire hívők. Nem feltétel nélküli hívők. Hit nélkül viszont nincs igazságkeresés utáni vágy. Aki ma még csak hisz, holnapra már tapasztalatokat szerezhet, ami meggyőződéséhez vezethet. Habár használjuk, nincs ilyen fogalom, hogy meggyőződéses hívő. Vagy hívő, vagy meggyőződéssel rendelkező személy. A tapasztalatok feldolgozását természetesen az előzetes hit befolyásolja. Nehéz objektívnek lenni, ha rólunk magunkról van szó. De hát éppen ettől vagyunk egyéniségek. És attól leszünk közösség, hogy kialakítunk egy olyan társaságot, ahol egyéni tapasztalatainkat megbeszéljük, és azokat a közösség épülésére fordítjuk, és viszont. A kulcs itt van. Miért hiszünk egyik vagy másik embernek? A megjelenése, a beszédstílusa, netán mondani valójának tartalma miatt? Hasonló ez egy választáshoz. Mi okból választják az emberek ezt vagy azt a politikust? Miért pont neki hisznek, holott éppen esetleg? Miért éppen ez vagy az az ember válik gyógyítóvá? Nyilván azért, mert hisznek neki, és a hit által gyógyulnak. Természetesen olyanok is vannak, akik különleges képességekkel rendelkeznek. Az ilyen csodás gyógyulások aztán beindítják a lavina hatást. Több emberből több is gyógyul meg. A lavina hatás bár a káosz elmélet része, emberekre is nagyszerűen alkalmazható a tömeghatás vagy a tömegpszichózis vizsgálatára.
A meggyőződéssel rendelkezők egy része igazi kutatóvá válik. A gond az, hogy elég sokan jelentik ki magukról, hogy ők UFO kutatók. Hogy előfordulhat az, hogy csak jó üzletet látnak a témában. Netán hobbi szinten kutatgatnak, vagy azért, mert jó szereplési lehetőség adódik. És most dönts el az, aki elolvas valamit, vagy meghallgat egy előadást, hogy az milyen céllal született. Hiszen a lelkiismeretes UFO-oktató szintén nincs könnyű helyzetben. Mindenekelőtt el kellene magát vonatkoztatnia mindenféle irányzattól, egyfajta távolságtartást gyakorolni, de ugyanakkor kutatni is ezeket. A kutató jó, hogyha lelkes, de rossz, ha lelkesedése befolyásolja a döntéseit, és elkezdi azt bizonyítani, amit szeretne, ha igaz lenne, az igazság bizonyítása helyett. Az emberek az igazság keresése helyett ugyanis hajlamosak inkább a saját igazukat keresni. Ezt az UFO kutató nem engedheti meg magának. Az UFO kutató erkölcsi felelőssége is igen nagy. Az információk robbanásszerű megszaporodása az egész emberiség jövőjét alapjaiban érinti. Kötelező számára betartani a tudományosság kritériumait, megismételhetőség, ellenőrizhetőség, bizonyíthatóság, érthetőség, tévedhetőség. Ha pedig így tesz, akkor igazi tudós, a szó legnemesebb értelmében. A káosz elméletből megérthető, hogy a gyors változások instabilitást eredményeznek, a tartós instabilitás pedig káoszt. Elsősorban az UFO kutató az a személy, ismeretei révén, aki ugrásszerű fejlődést, gyökeres változást akar, tulajdonképpen egyfajta forradalmár, de az általa vágyott változások, mint említettem, instabilitáshoz vezetnek. Ha jól körülnézünk, ez az instabil, kaotikussá váló világ uralkodott el körülöttünk. Csak hogy UFO kutató nincs ufonauták nélkül, vagyis kimerem jelenteni, az UFO kutatók csak közreműködők, ha úgy tetszik, alkalmazottak. A káoszért maguk a földön kívülek a felelősek. Ők kezdeményezték és provokálták ki ezeket az eseményeket fél száz évvel ezelőtti tömeges megjelenésükkel. Az összeomlásnak semmi jele sem lesz, és bármikor bekövetkezhet. Teljesen ostoba az a vak tévhit, hogy nyugodtan szennyezhetjük még a földet, pusztíthatjuk az élő és élettelen kincseit, mert a mérések szerint még nem károsodott jóvá tehetetlenül. Semmi előjele sem lesz, és bármikor bekövetkezhet. Semmilyen matematikai fortéllyal nem lehet megjósolni, hogy a hegyek közt egy adott lavina melyik lehulló hópihe súlyától indul meg. Csak azt lehet tudni, hogy a lavina egyszer megindul. Hiszen írva vagyon, nem tudjátok sem a napot, sem az órát. Az ember társas lény. Csak közösségben bontakoztathatja ki egyéni képességeit, adhat hangot véleményének. Valamennyien számos kisebb-nagyobb közösségnek vagyunk a tagjai, és ezek a közösségek más-más megnyilvánulást várnak el tőlünk. Az életünk mindig valakikkel együtt, valakik szeme láttára zajlik. Lehet ez a szintér a család, a közeli munkatársak köre, baráti társaság, ezek valódi kis közösségek, vagy különböző alkalmi csoportosulások, illetve maga a társadalom. Az egyes ember az UFO élményeit ezekkel a közösségekkel tudja megosztani. Az egyént az önön szubjektivitása jellemzi. A kis közösségeket a cél megvalósítása, a közös célé. Míg a társadalmat az őt vezérlő államhatalmi gépezet. Az állam mindig elnyomó szervezet, az idők folyamán válogatja és váltogatja az eszközeit. Hol fegyverrel, hol ideológiával, hol pedig pénzzel teszi ezt. Miközben igen sokféle nevet adhat saját magának.
minden szervezet, legyen az akár természetes, akár mesterséges, önszervező folyamatokkal rendelkezik. Igen, sokszor az egyes ember és embercsoportok cselekvéseit meghatározzák az efféle folyamatok. Azt hiszik önmagukról, hogy szabadon döntenek, holott csak végrehajtanak. Mint minden rendszer, a kisközösségek és a társadalom is igyekszik ellenállni a kívülről érkező változásoknak. A két fél közösség között azonban, a méretén kívül, más fontos különbségek is vannak. A kisközösségek fenntartásában a közösség tagjai egyénileg is érdekeltek. Ha ez az érdekeltség megszűnik, a kisközösség felbomolhat. Tagjait a közös cél hozza egy fedél alá. A főbb értékrendjük, erkölcsi normarendszerük, kulturális hátterük nagyjából megegyező kell, hogy legyen. Ha a kisközösség valamelyik tagjának UFO élményben van része, nyugodtan elmesélte a többieknek. Nem kell emiatt hátrányos megkülönböztetéssel számolnia, hiszen az előbb felsorolt tényezők miatt igen nagy a valószínűsége annak, hogy a kisközösség többi tagja megértően viselkedik majd iránta. A korábban részesen tárgyalt okok miatt az egyén egymagában képtelen megbirkózni ezen események feldolgozásával. Mindenképpen segítségre szorul. Ezt a segítséget pedig éppen az ilyen kisközösségektől kaphatja meg. Támogatáshoz juthat az élmény okozta esetleges érzelmi megrázkodás tompításában, de a társakkal közösen akár még tudományos igényű magyarázatok is kidolgozhatók. A kisközösség ezen élményeket beépíti saját ismeret és tapasztalat rendszerébe, az új ismeretek befogadása és feldolgozása révén fennmaradási esély javulnak, viselkedése gyorsan megváltozhat, de csak olyan mértékben, melyek a káosz peremén való létezését elősegítik. A társadalom fenntartásában az egyéni érdek háttérbe szorul. Az egyes ember beleszólása az össztársadalmi folyamatokba elhanyagolható. Az emberek a társadalmakat nem létrehozzák, hanem elviselik. Az egyes szereplők kicserélhetők, a társadalom mint rendszer megy a maga útján. Ezt az utat a társadalmi csapdák kibogozhatatlan kusza rendszere határozza meg. Egy öntörvényű és valószínűleg megállíthatatlan és visszafordíthatatlan folyamat, melynek végállapota ráadásul még megjósolhatatlan is. A társadalmak is szembe kerülnek természetesen az UFO kérdéssel. Olyannyira szembe kerülnek vele, hogy látszalagos stabilitásukat alapjaiban rengeti meg. A kisközösségekkel ellentétben a társadalom mindenféle, a stabilitás ellen ható változást igyekszik visszafogni, fékezni, tompítani. Az államhatalomnak ez a kifejezett érdeke is. Csak hogy ebben az esetben a történelmi korok során jól bevált módszerek, mint megtörés, hatalmi szó, félrevezetés, a változás hozó személyek kiiktatása többé már nem járható út. A változások minden egyes embert személyesen is érintenek. Tapasztalatokat a földön kívülekről, saját magán, illetve közvetlen társai révén bárki beszerezhet. A kisközösségek igazi érzelmi és értékbeli biztonságot nyújtanak az egyén számára. Mindinkább háttérbe szorulnak a társadalmi érdekek, hiszen az emberek az egyéni törekvéseikkel szembeni akadályt látják csupán benne. A különböző hatalmi pozícióból származó megnyilvánulások nem meggyőzőek. Az állam kezdi elveszíteni kormányzó és elnyomó szerepét. Helyét a kisközösségek veszik át, mint a változások végigvitelére a legalkalmasabb, és az egyén kibontakozása és személyes biztonságát legjobban szolgáló csoportosulási forma. Az államhatalom természetesen nem nézi, nem is nézheti tétlenül ezeket az átalakulásokat. Habár ereje és befolyása csökken, az eszközök tekintetében még mindig messze fölényben van. Előszeretettel alkalmazza a megtévesztés taktikáját. Olyan UFO kutatókat csempész be egyes szervezetekbe,
akiknek az adott szerzet lejáratása nevetségesé tétele a célja. Másik módszer a hamis információk közlése. A tömegtájékoztatási eszközökön való rendszeres sugárzásuk által az emberek hajlamosak elfogadni a nyilvánvaló megtévesztéseket is. Gyakran alkalmazott technika az egyes perdöntő bizonyító erővel rendelkező esetek félremagyarázása, a tények meggyőző erének tompítása, elbagatelizálása, humoros formában való közlése, hogy az emberek már elevene is vegyék komolyan. A változások azonban megállíthatatlanok. Például véve az USA kormányát, hiába jön ki az újabb és újabb roswelli magyarázatokkal, hiába pontosítja az események leírását, attól már nem lesz hihetőbb. Hiába fokozzák egyes országok újra a fegyverkezési hajszát, az emberek nagy többsége már nem akar háborúzni. Nem akarja mások politikai érdekei miatt az életét kockáztatni, még pénzért sem. A háborúsdi valakiknek jó játék, másoknak jó kaland, megint másoknak jó fizetést jelent. Nehéz elhitetni az emberekkel, hogy erre tényleg szükség van, amikor egyáltalán nincs szükség rá. Azok a kormányok maradnak viszonylag szavahihetők, amelyek látszólag komolyan veszik az UFO kérdést, ám a birtokukba jutott információknak csak igen szűk körét teszik közzé, azt is megfelelően megszűrve. Hiszen aki az információ, azé a hatalom. Hosszú távon azonban ez sem tartható. Ha a kormányok nem hajlandók együttműködni az őket megválasztó társadalommal, akkor egyik válságból a másikba kerülnek. Beszűkül a mozgásterük, sorsuk megpecsételődik, az irányítás kicsúszik a kezükből. Az államhatalmi elnyomó gépleteken alapuló társadalmi irányítás kaotikussá vált. A társadalmak önszerveződése, a stabil UFO kutatókból álló kisközösségek megjelenése kezd fölénybe kerülni. A legújabb kori boszorkány üldözés is hamarosan értelmét veszti. Addig persze lesznek még áldozatok, de sem megállás, sem visszafordulás nincs. A földön kívülek kiprovokálta folyamatok megállíthatatlanul, a saját belső törvényszerűségeiknek megfelelően folytatódnak. Bízunk benne, hogy a végén tényleg megszületik a várva várt szép új világ. Vizsgáljuk meg az akadémikus tudomány és az európai kereszténység álláspontját a földön kívülekkel kapcsolatban. Az sajnos nem igényel különösebb fejtegetést, hogy a jelenlegi keresztény egyházak mennyire távol állnak az eredeti evangéliumi tanításoktól. Mindannyiunk szerencsére azonban még így is maradtak igaz hívők. Azt sem kell bizonyítani, hogy a tudományban is hinni kell. A tudomány vált jelenkorunk vallásává sokak számára. A hit feltétel nélkül való elfogadást jelent. Aki megmeri kérdőjelezni a vallásos tanításokat, az az adott vallási közösségből való kiközösítését kockáztatja. Hát még ha az egyházi tanításokat meri megkérdőjelezni. Pedig ha utána néznénk, hogy kik állították össze valójában az egyházi tanításokat, és magukat tévedhetetlennek minősítő pápák visel dolgait, az eredmény több mint elszomorító lenne. Nincs ez másként a tudományban sem. Ott is létezik a megfelelő hierarchikus szervezet, és megvan a tudomány istene is, a pénz. A tudósok eladják magukat különböző érdekszervezeteknek, hogy egyáltalán tudósok lehessenek. Emiatt kénytelenek megtagadni saját nézeteiket. Pontosan úgy, mint az egyházon belül. Azért, hogy kiszolgáljanak, és ezáltal esélyük legyen a reflektorfénybe kerülésre. Hogy ez mennyire így van, elég csak a föld tönketételének meggátlására vonatkozó felhívások folyamatos figyelmen kívül hagyására gondolni az egyes államok vezetői részéről. Ha a munka közben etán olyan dologra bukkannak, melyek nem felelnek meg az irántuk táplált elvárásoknak,
akkor mindaddig titokban kell azt tartaniuk, amíg nem mennek nyugdíjba. De ha nem győzik kivárni ezt az időt, akkor álnéven is publikálhatnak, kockáztatva a lebukás és az ezzel járó kitagadás veszélyét. Számos példát lehetne sorolni arra, amikor egyetemi professzorok vesztették el állásukat, publikálás és kutatási lehetőségeket azért, mert szembe mertek szállni kollégáik begyöpesedett álláspontjával. Miközben a mindenkori akadémikus tudomány hajlamos megfeledkezni arról, hogy minden elmélet csak annyit ér, amelyet a jövő igazol belőle, ha például a tudományos elméletek sorát végtekintjük, a végeredmény enyhén szólva kétségbeejtő. Természetes dolog, hogy aki kutat, tévedhet is. Ezzel tisztában kell lennie a kutatónak magának, de a közvéleménynek is. A tévedés a kutatás része. Nincs tökéletes és abszolút érvényű tudás. Minden relatív. A relatívság az abszolút. A tudósok hajlamosak visszavonulni a maguk elefántcsont tornyába, és figyelmen kívül hagyni, hogy a világnak esze ágában sincs úgy működni, ahogy ők ezt megálmodták. Érdemes megemlíteni az ősrobbanás teóriáját, vagy az Einstein által megszerkesztett relativitás elméletet. A kísérleteket úgy válogatták össze, hogy ezeket az elméleteket látszólag alátámasszák. Azért csak látszólag, mert alaposabb elemzést ezek a kísérletek ki sem állnák az elmélettel összhangban. Az elképzelésnek ellentmondó kísérleteket és mérési eredményeket egyszerűen letagadják, vagy mérési hibának minősítik. A tudomány azért kategorizálja az UFO kutatókat UFO hívőknek, mert így már eleve ki tudja védeni az esetleges támadásokat. A tudomány ugyanis hit tárgyát nem tudja tudományos kritériumok alapján megvizsgálni. Egyszerű, nem igaz? Van egy másik súlyos gond is. A repülő csészhajók puszta léte is megkérdőjelezi az egész mai fizikát. Tehát könnyebb a puszta létüket is tagadni, mint új fizikát kidolgozni. Az akadémikus tudomány állításainak elfogadására feltétel nélküli hit kell tehát. Melyikünk volt ott, amikor a fénysebességét megmérték? A mérési eredményeket mégis elhisszük. Tanúvallomások alapján. Az UFO megfigyelők is tanúk. Mi van az ő igazukkal? Néhány tudós, aki esetleg titkos, a laboratóriumi körülmények között mér olyas valamit, ami kötelezően az ő elméletük elfogadásának kedvez, a többi tudós szinte feltétel nélkül elfogadja hitelesnek, hogy esetleg jó maga meg sem tudja ismételni az adott mérést. És a több millió UFO megfigyelő mindegyiküknek a szeme káprázik? Ha valaki álmodik valamit, azt a pszichológus elhiszi neki, sőt mi több, kielemzi, pedig tanú nincs. Álmodás közben igazából tudatról sem lehet beszélni. Az UFO megfigyelők milliói voltak teljes tudati állapotban a megfigyelésük idején. Esküvel bizonyították igazukat. Kiállták a hazugságmérő teszteket. Olykor egymástól 1000 kilométerre tartózkodtak megfigyelésük során. Mindezt félre lehet söpörni. Meddig még? Ha az UFO megfigyelések tömege tényleg ostobaság, akkor miért nem lehet biztosítani az ufonauták által okozott károkat? Miért nem lehet biztosítást kötni UFO-k általi elrablás ellen? A biztosítók betegre kereshetnék magukat. Vagy ők már meggyőződtek az ilyen esetek létezéséről? Csak nem tehetik ezt közzé? Az egyházak viselkedése is érthető. Ők is a hatalmukat féltik. Az 1000 évek alatt keserves áldozatok árán felépített nimbuszt. Ha egyházi embernek van vallásos témájú élménye, akkor a szentté avatják. Ha kívülállónak van az, akkor mágián elégetik, manapság pedig másként teszik lehetetlenné. Már régen nem az Istenről és az emberről folyik itt a szó. Egyre sűrűsödnek a repedések.
A szent könyvek által leírt nagy profétákról sorban merül fel a gyanú, talán nem is léteztek. Vagy ha léteztek is, nem azok, és nem akkor voltak, ahogy leírják róluk. Mózes, mint egyiptomi lázadó? Vagy Szent Pál, mint római ügynök? A leírások logikailag is inognak. Ráadásul az ókori középkori cenzorok figyelmét elkerülték bizonyos részek, ahol egyértelműen földönkívülek beavatkozásáról van szó. Például Ezekiel és Énok munkái. Ha az Isten szerepében földönkívülek tetszelegnek, akkor kiket is tisztelünk mi valójában? Kínos és bosszantó kérdések. Ugyanakkor a földönkívülek tevékenysége mögött gyakran látható az isteni eredetű beavatkozás is. A tudomány és a vallás is a káosz peremén egyensúlyozik. A stabilitást jelentő visszahúzó erő, a hierarchia, a pénzfüggőség, az érdekfüggőség, a tévedhetetlenség kinyilatkozása szemben áll a földönkívülek provokálta, a káosz felé húzó, elsöprő erejű változásokkal. Igazi bajban vannak a tudomány és a hit emberei, hiszen megrendült az önmagukba vetett hitük is. A világ nem olyan, amilyennek hinni szerették volna. Szűnőben a tömegbázis. A tudomány érdekeltség, vagyis pénzt híján nem tud megbirkózni a világ méretű válságokkal. Az egyházak sem tudnak, netán nem is akarnak. Az ugyanis rávilágítana bizonyos egyházi elvek tartatlanságára, gondolok itt például a fogamzásgátlásra, híveik számra megnyugtató irányvonalat és válaszokat adni nem tudnak a rohanó világunkban felmerült problémákra. Ezáltal a puszta létük kérdőjeleződik meg. Végig tekintettük a földön kívüliek hatását az egyénre és a különböző szintű szervezetekre. A felvázolt álláspontot természetesen lehet vitatni és kell is. A helyzetet nem egy ember fogja megoldani, és a megoldás még csak gyors sem lesz valószínűleg. A végkifejletben szerepet kapnak majd az idegenek is, hiszen ők kezdeményezték ezt az egész helyzetet. Kérdés, nekünk milyen szerepünk lesz? És hogy lesz-e egyáltalán?